A múltkor meséltem arról a sztoriról, hogy elmentünk egy étterembe elvitelre kaját vinni, és a várakozás közben kaptunk ingyen dinnyét, hogy ne üres gyomorral várakozzunk, míg elkészül az étel. Na, hát akkor az volt a tanulság abból a sztoriból, hogy mennyire jól éreztük közben magunkat, amikor ezeket a dinnyéket megkaptuk, mert úgy éreztük, hogy figyelnek ránk, számítunk nekik, és nagyon-nagyon jól esett ez a gesztus. Ez annyira jól esett, hogy azóta már kétszer voltunk ott, és rájöttünk az üzleti politikájára az étteremnek. És ez a dinnyés sztori nem volt véletlen. Azóta ugye már többször voltunk, és minden egyes alkalommal kapunk valamit az étkezésünk alatt. Akkor is, ha nem elvitelre viszünk valamit. Tegnap konkrétan sütit kaptunk, tök ingyen. Meg ilyen kávés, valamilyen finomságot, ilyen édességet. Az volt a durva, hogy a csapat, akivel itt vagyok, család, mindegyike meglepődött, mindegyik nagyon örült neki. És konkrétan pont ma reggel az egyik családom tagja azzal indította a napot, hogy reméli, hogy ma este is ott vacsorázunk, mert mennyire jó hangulat volt ott, milyen kedves volt a személyzet, és milyen jól esett már az a kis figyelmesség is a végén. Ez a hely érti, amit sokan sajnos nem. A meglepetés sokszor nem költség, ez befektetés. Egy falatgyümölcs, egy kortyital, egy kávé, bármilyen figyelmesség, neked nem fog sokba kerülni, de eléri, hogy emlékezzenek rád, és később visszajöjjenek. Ez mindenkinek megér. Nézd meg a saját bizniszed. Vizsgáld meg a saját iparágad. Mi az az apróság, amit oda tudsz adni ajándékba. De nem kell tényleg, hogy drága legyen. Nem kell mindenkinek sem adni. Csak legyen meglepő, legyen emberi, és legyen emlékezetes. Tetszett ez a videó? Gyere vissza máskor is, mert nagyon-nagyon jó sok tippet hozok még. Én Alexander voltam a Logic Methodtól. Sziasztok!